A Tarzan ösvénye bambuszhídján haladva, miután megcsodáltuk a madár röpte lakóit, egy különleges állattal is meg lehet ismerkedni, mégpedig a törpevízilóval. A kis nőstény másfél hónappal ezelőtt született a nyíregyházi állatparkban. Nagyon kevesen tudják, hogy két faja van a víziló-féléknek, olyan hatalmas másfél tonnás nílusi víziló, és a sokkal ritkább Nyugat-Afrika trópusi esőerdeiben élő törpevíziló. Egy olyan fajról van szó, ami összesen 300 kg-os és a legkésőbb felfedezett állatok egyike, mert ő Nyugat-Afrika trópusi esőerdeiben él, tehát tulajdonképpen a fehér ember nagyon sokszor bejutott, de már ki kevésbé. Egy végveszélyben lévő állatfajról van szó, a természetben összesen 2000 egyed él belőlük. Ezért nagyon fontos, hogy állatkerti körülmények között ne csak bemutassák, hanem tenyészszék is őket. A tenyészpár egy fajkoordinátor segítségével érkezett a nyíregyházi állatparkba, így a kicsi is csak körülbelül 2 éves koráig látható Sóstón, utána egy másik európai állatkert lakója lesz. 2009 óta tartunk egy tenyészpárt, 2006-ban jött hozzánk Brutilla, egy francia állatkertből, és a dán királyfi Hamlet pedig 2009-ben érkezett hozzá. És hát a szerelmük az termékeny, mert ez már az 5. alkalom, hogy kis víziló születik. Brutilla az, mint mindig, nagyon gondos anya, 5-6-szor szoptatja meg a kicsinyét, aki hát rohamtempóban növekszik, ugyanis naponta 4 kilóval gazdagodik a testtömege. Az ő hivatalos neve Enikő, hiszen ő egy kolléganőről kapta nevét, aki aznap ügyeletes állatorvos volt, viszont mi csak a töltött zokni névvel szoktuk illetni. Aki végigmegy a kifutón, láthatja, hogy teljesen máshol él a papa, mint az anya állat a borjával. Ez azért van, mert magányos életmódú állatok, tehát csak az anyuka neveli az apróságot, aki elsősorban anyatejjel táplálkozik. Az anya állat nagyon gondos, naponta 4-5-ször szoptatja a 190 nap után világra jött kicsinyit, aki már elkezdte a szálas takarmány fogyasztását is. Sőt, úszó leckéket is kell majd vennie, hiszen a szárazföldön jött világra, és csak majd később kezd el otthonosan mozogni a vízi világ. Bump.